tudom. 9,5 éves vagyok, és sajnos suliba járok. Ez itt Giovanna, a mamám. PR-rel foglalkozik, vagyis Public Relations-nel, egy szóval propaganda főnök. Ő pedig Bob, az apám, aki valójában nem is az apám, mert az igazi papám meghalt, amikor még egészen picike voltam. Bob komputerekkel foglalkozik Milánó legfontosabb informatikai cégénél, és imádja a munkáját, a szülővárosát, az őrült forgalmat, ezt a hatalmas káoszt. Á, jut eszembe! A mama és ő még nem házasodtak össze, mivel most a meg nem tudtak időszakítani, de nyugalom kig a vér, már csupán hónapok kérdése. A főszerepben Peter Ustinov, Velencei István, Roberto Alpi, Ralph Jostar, Salvatore Cotto, Szentesi Gergely, Delphine Forest, Hámori Judikó, Mercedes Alonso, Hegyi Barbara, Jean-Claude Briali, Szersény Gyula, José Maria Caffarel, Szabó Lettó. Kutya paradicsom. Készült Rémi Forlani regénye alapján. A forgatókönyvet írta Ennio de Concini, Marcello Coscia, Duccio Tessari és Menachem Velasco. Fényképezte Marco Honorato és Carlos Suárez. Detto Mariano. Magyar szöveg Per Klára. Hangmérnök Márkus Tamás. Rendezőasszisztens Dezsőfi Rajz Katalin. Vágó Holhosi Józsefné. Gyártásvezető Fehér József. Szinkronrendező Vajda István. A szinkront a Mafilm Audio Kft. Készítette. Forgalmazza a Panoráma Film és a Moké. A filmet rendezte Duccio Tessari. Lorellának, a gyerekeimnek és a kutyáimnak. Szóval viszonylag mi is családnak számítottunk egészen addig a napig, amíg még nem érkezett az a bizonyos levél a közjegyzőtől. Pontosan úgy, mint a mesékben, Bob örökölt egy kastélyt. Ez a kastély Toszkánában volt, és a jó öreg Emilia grófnő hagyta rá, akit Bob csak úgy pódiasan Emilia néninek nevezett. Az idős hölgy Bob édesanyjának távoli rokona volt, és örök életében egyedül élt. Érzed, micsoda illat? Büdös trágyaszak. Miben maradtál a közjegyzővel? A kastélyban vár minket. Ha minden simán megy, talán estére otthon is lehetünk. Ki tudja, mennyit lehet eladni ezen a vidéken egy ilyen kastélyt? A kastély eredete a 16. századig nyúlik vissza. Sajnos az utóbbi években Emilia grófnő teljesen átengedte az enyészetnek, így hát nem is annyira egy kastélyt, hanem inkább egy halom kellemetlenséget örököltek. Nem értem. Miért? Mivel manapság egy kastélyt örökölni rengeteg gonddal jár. Arról nem is beszélve, hogy a fenntartása kész vagyomba kerül. Nekem nincs kidobni való pénzem. Önnek nincs, de akadnak olyanok, akik imádnak hülyeségekre költeni. Számba véve, hogy mekkora summát kell majd kifizetni a örökösödési adóra átírási illetékre, és hogy mennyit tudunk kipréselni az esetleges vevőkből, persze, ha egyáltalán sikerül meggyőznünk őket, úgy csatszolom, mindenképpen szép kis kerek összeg marad a számláján. Vagyis? Hát úgy hozzávetőlegesen mondjuk 100 milliócska nagyjából. Legyen 120. Rendben. Miért pont 120? Tényleg, miért pont 120? Mert így meg tudja venni a híres megagalaktikus kompjútert. Megegyeztünk. 120 millió. Megteszek mindent. Majd értesítem, mire jut. Maguk lenni úgy gazdák, igen? Igen, valahogy úgy. És önök? Mi lenni Zsigmondova nővére. Jöttünk messzi földről, megboldogult grófnő alkalmazni minket. Ő Julinka, én Olga. Tom, és ott hogy hívják? Az ő neve van Pepik. Tom, légy szíves, nem macerád azt a koszos kutyát. Tele van bolhával, kullancsal, ótvaros, rühes, tiszta sár. Kutyának szerinted ennyi minden baja lenni? Igen, sőt, ennél még sokkal több is.
Inkább azt mondják meg, mi lesz az ebéd? Semmi. De len a faluba van üzlet, ott találni minden ennivalót. Amit csak venni akar. Majd én nem megyek a faluba kaját venni. Elő a stekcel. A falu messze van. Bizony. Asszonyságad engedélyezés, én elkísérni Tomot. Asszonyságad engedélyezés, de igyekezzenek. Bekapunk valamit, aztán irány haza. Na gyerünk, kis öreg, szállj be! Szállj be! Így mi, nyomás! Nyomás, kis öreg! Milyen távol van a falu a kastélytől? 3,5 kilométerre, majdnem 4, sőt, inkább 4. Kik laknak azokban a világban ott lent? Jobb oldaliban Toska Baldi grófnő, bal oldali villában Rokéta Márki és Neje. Jó napot! Vehetnék valami ennivaló? Hát, ha fizetsz, miért? Még szép, hogy akarok fizetni. Ne törődj öcskös Leonellóval, mindenkivel viccelődik. Mit adhatok? 3 mélyhűtött hamburgert, mélyhűtött borsót és mélyhűtött epret. És miért ragaszkodsz hozzá, hogy minden mélyhűtött legyen? Másmilyen is van. A friss áru. Nekem azt tök mindegy, ha meg lehet kajolni. Emilia grófnő örökösének a fia vagy, igaz? Többé-kevésbé. De hát te ezt honnan tudod? Hát, ezen a vidéken mindenki mindenkiről mindent tud. A falu kicsi és a hírek hamar terjednek. Mivelünk ez az egyetlen szórakozás. Mennyivel tartozom? 300 000 lirával. Mennyivel? Kereken 300 000-rel. Disznóság, hiszen alig vettem valamit. Add még hozzá, kis öreg, annak a 25 kilónyi bipszteknek az árát, amit a kutyáitok zabáltak fel ebben a hónapban. Hogy? A mi kutyáink? Igen, a kutyák. Emilia grófnő kutyái voltak. Ők is hozzátartoznak az örökséghez. Idáig én viseltem gondjukat, de mától itt az új gazda, a régi számlát lezárjuk. Nem mutatom a kutyát. Stan és Pan. Csodás, Stan és Pan, már más sem hiányzott. Egy szót sem akarok hallani, ezek a dögök visszamennek oda, ahonnan jöttek. Mégpedig a lehető leghamarabb, vagyis most, azonnal. És ami a 300 000-et illeti, egy árva garast sem fogok fizetni. Drágám, már megbocsás, tökéletesen igazad van, de miért kell ordítoznod? Azért, mert ideges vagyok. És még el sem tudom képzelni, hogy fogunk megszabadulni ettől a két bolháskorstól. Egyszerű, ebéd után bemész a faluba és visszaviszed őket azoknak, akik rásózták Tomra. És ha nem akarják visszavenni a bolhásokat? Elmegy az állatorvoshoz. Egy injekció és már is megoldottuk a problémát. Bob, hová tetted a bífstekeket? Hová tűntek? Én itt hagytam a roston. Sajnálom, de apám e pillanatban nincs itthon. Egyébként sem hinném, hogy visszaveszi Stant és Pant. Ugye, uram, már 4 kutya van a házunkban. Ebben az esetben követnünk kell a maga tanácsot. Vagyis? Keresünk egy állatorvost, kapnak egy szurit és spongyát rá. Ideális megoldás. Ha óhatja, majd én nem kísérem. Nem, ne fáradjon, közjegyző úr. Az úrnak még úgyis meg kell innie a kávéját. Aztán majd én elkísérem őket. Viszontlátásra! Ne haragudjon, hogy beleütöm az orromat, de
Szegény Emilia grófnő végrendeletéről azt rebesgetik, hogy a két kutyát illetően van benne egy fontos záradék. Vagyis ha nem veszi magához a kutyákat, nincs kastély sem. És ha nincs kastély, akkor nincs meg a galaktikus komputer sem. Úgy bánjanak velük, mint a hímes tojásokkal. Legalábbis addig, amíg el nem adom a kastélyt. Tessék, remélem ennyi elég lesz üzemanyagra. Tom, te várj meg itt! Megyek! Hívom a mamát, és indulunk! Giovanna! Giovanna! Csipkedd magad, sietnünk kell! Máskülönben, ha dugóba kerülünk, nem érünk el Milánóba előbb, mint... Holnap reggel. Honnan szedted ezt a göncöt? A drága Emilia néni ruhatárából. Hát nem káprázatos. Roketta Márkia és neje, az új szomszédaink átugrottak délután, hogy ma estére meghívjanak minket vacsorára. Mire te azt feleltet, hogy szörnyen sajnálod, de még ma elutazunk. Én azt mondtam, hogy végtelenül örülök is, hogy... Aki... Giovanna! Én nem akarok elmenni Roketta Márkiékhoz! Maga Bobby Daniel, ön pedig Giovanna férje Giulia. A viharok megfélemlítik. Biztos gyakran előfordul a kutyáknál, gondolom. De hát ő nem tudja magáról, hogy kutya. Ezt hogy érti? Milady meg van róla győződve, hogy ő emberi. Olyan, mint mi. Ebből kifolyólag ennek megfelelően viselkedik. Velünk együtt eszik, ott egy asztalnál. Igen, hogy gondolkozik és cselekszik, ahogy mi. Ez csak akkor fordul elő, ha egyedüli kutya. Elkényeztetjük, rákényszerítjük az akaratunkat, a szorongásainkat, és a végén teljesen elveszíti az egyéniségét. Segítség! Segítség! Nem és nem! Ha ez az életforma téged szórakoztat, akkor erre keresd magadnak egy másik balekot! Nincs oda pocsék egy idő. Még soha, érted? Ember emlékezet óta még soha nem untam magam ennyire, mint ma este. A beszélő kutyákkal és a bugató kölykeikkel. Szó meg lehet, hogy egy különös estély volt. Még hogy különös. És ráadásul bőrik volt. Vár csak ez az átkozott zuhé hiányzik. Itt nagyobb biztonságban érzem magam, meg aztán Stantisban muszáj voltam megszárítani a kandalló előtt. És amint látom a szárítgatáshoz, az ágytakarót használtad. Utána, előbb a fürdőlepedőkkel törölgettem meg őket. Kifelé a kutyákkal, Tom. Tudod, hogy felfedeztem egy kriptát? Olyan, mint egy templom. És a fala tele van fingálva mindenféle gyönyörű kérdés. Azt mondtam, kifelé azokkal a dögökkel! De hiszen kint zuhog az eső. Tomnak igaza van. El tudod képzelni, hogy Sveva és Vanessa kiteszik a kutyáikat, miközben tombol a vihar? Inkább ők maguk töltik kint az éjszakát. Egy szóval, a kutyák és a gyerek itt alszanak. Mi meg átmegyünk az ő szobájába. Te az ágyában, én meg a földön. We'll be right back.
véletlenül meg kell tenned nekem egy szívességet. Egész életemben hálás leszek itt. Hát hogy ne szólva, bármit kérdez tőle. Sürgősen el kell utaznom Tibetbe. A lányom a kisbabája születik. Carlo a férje Tibetbe ment kecskevadászatra, és a lányom feltétlenül el akarta kísérni. Hát én mit tehetek érte? Vigyázz, milédire! Te vagy az egyetlen, akire ráverem. Ugye nem veszed rossz néven? Ugyan már. Kész örömmel. Természetesen hagyunk nálad egy bizonyos összeget az ellátására. Kiállítok egy csekket. 1 millió elég lesz? Ha netán kifutnál a pénzből, amikor visszajövünk Tibetből, majd elszámolok. Mielőtt elmegyünk, szeretném kifizetni az adósságomat. 300 000, jól emlékszem? Igen, pontosan. Csak hogy eléggé szűkében maradtam a készpénznek. Kitölthetek egy csekket 500 000-ről, és így jöntjük nekem a... Szívesen. Köszönöm. Tehát már is visszamennek Milánóba? Hogy mondtad? Már is visszautazik Milánóba? Igen. Milánó. Babur, rohanni vissza Kutali Piskasté! Tudom veszélyben lenni! Óriási veszelelemben! Mi az ördögöt csinál? Felment, hogy lehozza onnan Milét. Minek mászott fel olyan magasra az átkozott cseppcirkáló? Az ő bűnük. Úgy bántak vele, mint egy kutyával, Milédivel, akkor nem is kutya. Ne beszélj marhaságokat! Jobban mondva, ő nem tudja magáról, hogy kutya. Ezért hát megsértődött, és visszavonul duzzogni a fára, érted? Tom utána mászott, halka meg elrohant, érted? Julinka, meg elvinni hírt tűzoltók. Szerintem a tűzoltók nem fognak kijönni. Hát éppen az. Rendben van, értem. Bízzátok rám. Tessék, fogom. Apropó, elmondanád, mit keres ez a milédi itt nálunk? Az én házamban? Majd később mindent elmagyarázok. Ne aggódjon, nem lesz semmi baj. Pucsone doktor nem egyszerű orvos, hanem egy zseni. Ez az, vigyázzon, lépcső. Igen, látom. 3 fok. Hé, hiszen ez állatorvos. Na és, 2 lábú beteget is gyógyít. Jó napot! Köszöntöm. Doktor úr, a fiatalember a grófnő unokaöccse, ami bátyja kisé megviselt. Ha dolga van, doktor úr, majd máskor visszajövök. Ám nem! Nem! Én mindenkit gyógyítok, aki csak lélegzik. 2 lábúakat és 4 lábúakat, tollasokat is. Nekem nem mondjon ilyeneket, doktor úr. Én azt hiszem, valami szervi szívbajom van, és amikor felizgatom magam, megnő az adrenalin termelésem. Maga ne azzal törődjön, amit mondok, hanem azzal, amit teszek. Kizárólag ez a fontos. Ha például meg akarnám ölni, bizony rögtön indokoltá válna az adrenalin túltermelése. Én viszont szeretném meggyógyítani. Semmi sem tört el. A vállát kificamította, több helyen található kisebb-nagyobb zúzódás és egy szimpatikus kis véromleny a lábán. Érzéstelenítő ugyebár nincs. A válla miatt kellene az érzéstelenítő? Persze, hogy a válla miatt, kutyául fáj. Még szép, hogy fáj a válla. Jól néznék ki, ha egy kificamított váll nem fájna. Az ellenkezője rendellenes volna. Ezt egy szuszra hajtsa fel. Meglátja, elmúlik a fájdalma. Csincs én egészségünkre? Az önére, természetesen. Mi ez a kocsvalék? Gyerünk, meginni, csak nem fél. Mi a fele volt ez? Mi felénk ribapimpó pálinkának hívják, 75 fokos, se több, se kevesebb. Erős, de finom, igaz? Nézze csak ezt a madárkát ott a kavitkában, indiai rigó, szinte emberi hangon fücsül és énekel. Én mondtam, hogy a doktor egy zseni. Hogy érzi magát?
Sokkal jobban. Legalábbis úgy tűnik. Én a cseppet sem csodálkozom, ismerem a mesterségemet. Violetta, add neki kölcsön a sálladat. Köszönöm, doktor úr. Részemről a szerencse, minden jót. Még egy apróság. Ön szerint mikor indulhatok vissza? Nem akarok túl pessimista lenni, de ugyanakkor túlságosan optimista sem, mondjuk újból volánhoz ülhet, ugye, egy hónap múlva. Hogyan? Egy hónap múlva? Nekem Milánóba kell mennem. Minimum egy hónap, figyelembe véve a szervisz hívbaját is. Ne is törődj vele, 30 nap gyorsan elrepül. Holnap majd felhívom a céged elnökét, és elmondom neki, hogy mi történt. Jó, és addig Tom hova fog járni iskolába? Ez biztos csak Violettára. Képzel, tanít a falu suliában. Majd eljárok hozzá, és tanítani fog, mint magántanulót. Szép jó reggelt! Jó reggelt! Hogy van a válla? Napról napra jobban, köszönöm! Pompás! Szia, Bob! Viszlát! Viszlát! Ciao, Tom! Mi az, ma fogadónapot tartunk? Autók jönnek, autók mennek. Jó reggelt! Jó reggelt! Mától az én őrmester nevű kutyám beáll az ön állományába. Nézze, itt valami félreértés lesz. Én elutazom fürdőgyógykúrára. Fogja szigorúan. Pontosan úgy, mint egy katonát. Ne bánjon vele kesztyűskézzel, vasfegyelem! Őrmester egyébként mindig is laktanyában élt, kitűnő katona. Tudja, mi a fegyelem? Erről majd ön is meggyőződhet. Őrmester, leülj! Ez itt a havi ellátás teljes díja. Ó, nem, tábornokom, ez valami félreértés. A házam nem kutyamenhely. Ezt meg hogy értsem? Akkor miért hirdettek az újságban? Micsoda? Jó napot, Isten hozta a kastélyban. Ha megengedi, én vagyok az igazgatónő. Adja csak ide azt a csekket. Erre a kazettára felvették az összes trombita jelet, melyek a laktanyában használatosak. A kutya hozzászokott. Szeret zugatni? Gyere a kutyák paradicsomába. A gondjaira bízom, asszonyom. Őrmester, ez a kastély lesz néhány hétig az ön laktanyája. Viselkedjen fegyelmezetten. Jó katonához nélkülön. Az ékszerüzletben tartottam az esetleges tolvajok ellen, de túl komolyan vette a feladatát, és most már senkit sem enged belépni. Még a vevőimet sem. Remélem, hogy itt a friss levegőn. Köszönöm. Bocsáss meg, Dick, de nekem dolgoznom kell. Megértesz? Fogja, kérem. Így hát, amikor Szava átadta az 1 millió minédi kajapénzét, tüstén rájöttem, hogy ez egy jó üzlet. De én nem akarok egy kutyapanzióban élni. És miért nem szóltál erről? Mert nemet mondtál volna. Gondolj csak el! A tábornok 15 000 lirát fizet naponta, és ugyanannyit kapunk az ékszerésztől is. Ha úgy kalkuláljuk, hogy legalább 40 kutyát tudunk itt pártolgatni, az naponta 600 000 lirát jelent. A kiadásokat leszámítva talán nem tűnik óriási összegnek, de arra elegendő, hogy itt élhessünk a kastélyban a barátaink színvonalán. És én? Rád szívem, fényes jövő vár. Végre kikerülsz a kompjútereid sivár, szánalmas kispolgári világába. Élhetjük az arisztokraták fényűző, kiváltságos életét. Majd vendégül látjuk Károlyt és Lady Di-t, vagy akár a Kennedy-eket, ha Toszkánába látogatnak. Kennedy-ek soha nem fognak Toszkánába jönni. Van, aki lovakkal szerzett megbecsülést az előkelő társaságban. Mi ugyanezt fogjuk elérni, csak kutyákkal. Korka, a kazettát. Kezdeményezésének hatalmas sikere volt. A kutyák egymás után érkeztek. Megjött Adonis egy híres színész kutyája, a pasit leszerződtették Hollywoodba. Egy soha véget nem érő sorozat főszerepét kaptanak. Azután meghozták a kis félénk búskomor Szibit, egy fejlemód előkelő római nemes hölgy kutyáját.
elfogadtunk három kölyök sárpelyt. Kínai kutyák, tenisdel teli vannak ráncokkal. Gazdájuk egy híres újságírónő, külön tudósító, aki folyton járja a világot. Később egyre inkább elterjedt, hogy nálunk a kastélyban mennyire jól érzik magukat a kutyusok. Így hát a vendégeink egyre nagyobb számban jöttek hozzá mindenfelől. Kutya paradicsom. Te engedni le locsolót és lespricelőzni kutyát! Elnézést! Most te szappanálni! És én fog spriccelőzni! Ne légy már ekkora tök fej! Délután 4 óra van, és csupán azért, mert ez a hülye trombita takarodó fúj, te lefekszel aludni? Könyörgök, hagyd már abba, te ütődött! Ahogy ez a trombita megszólal, te rögtön engedelmeskedsz. A trombita rémostobba, pontosan olyan, mint egy komputer. Nézd meg! Ha nincs, aki nyomkodja a gombokat, vagy belefújjon, a trombita magától nem szólal meg. Ne engedelmeskedj soha senkinek! De ha már ez a mániád, engedelmeskedj nekem, én nem fogok visszaélni a butaságot. Giovanna, mit keresnek ezek az ágyon? Szamovár túl szomorú ahhoz, hogy a boxban aludjon. Oriana a levelében a lelkembe kötötte, hogy vegyem magam mellé az első éjszakákon. Mondhattam nemet? Szamovár magával hozta az egyik kölykét is. És ő? Adonis rosszul van. Megsüketült. Miket beszélsz össze-vissza? Adonis! Hé! Hey! Adonis! Gyerünk ébresztő! Hé! Hey! Adonis! Hé! Hey! Ahogy így elnézem, hasonlít Beethovenre. Mégis hogy történt? Megtudhatom? Csapta a szelet Milédinek. Ismered a hölgyet? Hogy veszi egy négylábú förmend még a bátorságot, hogy udvaroljon neki? Csúnyán rávicsorított. És Adonis, aki hozzászokott ahhoz, hogy mindenki a lába előtt hever, teljesen kikészült, és a soktól megsüketült.
Van egy meglepetésem az ön számára. Nem süket ám csupán úgy tesz, mintha az volna a betyár. Súlyos lelki depresszióban szenved, amit Milady okozott neki azzal, hogy megszégyenítette. Azért szimulál, hogy felhívja magára szíve választottjának figyelmét. Ez a depresszió egyik tipikus esete. Az állatok ebben is utánozni akarják az embereket. És hogy lehet ebből kigyógyítani? Tegye pontosan ugyanazt, amit én teszek. Jöjjön, menjünk arra, ne foglalkozzunk vele. Tehát, hogy valóban megsüketültél, igaz? A félelem meggyógyított, te kivérhet Playboy. Tom, igyekezz! Mozgás, késésben vagyunk. Szia, Bob! Szervusz, doktor! Ciao, Tom! Ez a kisfiú kivirult itt nálunk vidéken. És ön is sokkal jobban van, ahogy elnézem. Akkor már nem kell feltetnem? Nem a karjára gondoltam, hanem az arcára. Megváltozott a színe? Be akarja beszélni nekem, hogy jót tesz a vidéki levegő? Nem szokásom senkinek semmit bebeszélni. Én kostatálok. Hosszú zongok, keskeny, szép formás boka. Gömbölyű csípő, tel, feszes mellek, pontosan, mint egy isten. Ha majd közelebbről megismered, minden vágyad az lesz, hogy ő beléd szeressen. Adriana, a római. A római. Hamarosan az ötös csatorna műsorán. Hosszú combok, szép formás boka, gömbölyű csípő, telt feszes mellek, pontosan, mint egy istennő. Ha majd közelebbről megismered, minden vágyad az lesz, hogy ő beléd szeressen. Adriana, a római lány. A római lány. Hamarosan az ötös csatorna műsorán. Adriana egy csodálatos lány. Hosszú combok, szép formás boka. Gömbölyű csípő, telt feszes mellek. Pontosan, mint egy istennőnek. Ha majd közelebbről megismered, minden vágyad az lesz, hogy ő beléd szeressen. Adriana a római. A római. Hamarosan az ötös csatorna műsor. Adriana. Egy csodálatos. Hosszú combok. Szép formás boka. Gömbölyű csípő. Térjünk át következő témákra. Ez a filmjelentésünk az ENSZ közgyűlésről érkezett. A Szovjetunió külpolitikájával kapcsolatban kaptuk jelentésünket. A megállapodások szerint mindkét nemzet csökkenti a nukleáris fegyverzeteket. Sevármedze külügyminiszter az ENSZ közgyűlésén hosszú felszólalásában azt mondta, hogy tájára kész tárgyalóasztalra ülni az amerikai. Remélem, most már boldogok vagyunk. Mit gondolod a dokóval esetünk? Mama szerint a dokó teljes mértékben hús. Gabonafélék és zöldségek felhasználásával készített táplálék. A dokóban mindennek kap, amire szükséged van, hogy mindig kitűnő formában légy. Dokó, dokó, a kutyád megérdemli, hogy megnézze a dokó reklámot az ötös csatornán minden este. Még a tévét sem nézheti nyugodtan az ember. Megáll az ész. Ők választják ki, milyen műsort néz. Bele fogok divizni ebbe a kutyaőrbe. Silányak a történet! Ott elnök úr, szerintem kell lennie még egy pálcának. A kutyám profi szakértő pálcánügyben. Bár nem akarok szerénytelennek tűnni. Nyomás, Brisbane! Ugrasz ki! Most! Futás! Szemembe sütött a nap, hogy az ördög vinni. Oda nézzen, ott biztosan van ezt egy másik. Ezt a döget most nem engedem meglógni, legyen egészen nyugodt. A
Azt hiszem, a kutyáját találtam el. Végtelenül sajnálom, higgy el. Nem tesz semmit, elnök úr. Elvégre csupán egy kutya volt. Brisby. Azt a szemetet, akit elnöknek neveztek, jól ismerem. A Dante nevét viselő részvénytársaság elnöke. Nyitott kapu mindenki számára Alighieri földjén. Milyen ostoba szlogen. A cége üzleteket köt ezen a vidéken. Piszkos üzleteket? Maga hallott már életében tiszta üzletről? Fogja már le normálisan ezt a szegény kutyát. Sajnálom, de még soha nem voltam állatorvos asszisztens. Jó, kis kutyus. Kicsi, rémeljek a gyomrom. Na, nyémjál alak. Igyon egy kortyot. Ettől majd elmúlik az émeigése. A Brisby nem akar visszamenni a gazdájához. Én megtartatom. Nekem azt mondta, hogy elege van az összes gazdából, nem bízik bennük. Hogy azt mondta? Nem nehéz megérteni az állatokat. Van egy titka, a szeretet, barátom. Miért képes kitalálni a kutyák a gondolatainkat is? Azért, mert szeret minket. Az életét is képes feláldozni értünk. Míg ön hajlandó volna, meghalni egy kutyáért? Nos, nem. Nem igen hinném. Nem. Tessék, látja, maga is csak olyan, mint a többi. Na, de mindegy. Igyok rá, hagyja, doktor úr, majd én töltök. Yeah. Hé, hey, doktorkám. Ide nézzen, a lábam teljesen rendbe jött. És azt mondanám, hogy már az első nap meggyógyult. Ezt meg hogy értsem? Értse úgy, hogy kicsit késleltettem a gyógyulását, mert magam mellett akartam tartani. Ezt most halálkom olyan mondja? Persze. Korunkban, amikor előzöllöttek minket a kompjúterek, ritka igazi embereket találni, akik tele vannak kételyekkel, gyengék, hajlandók elismerni a saját hibáikat. Van egy jó, hogy észrevettem volna, hogy kezdte megkedvelni a vidéki életet. Vagy legalábbis már nem utálta annyira, mint kezdetben. Hogy békén! Cseru, nem nyomás! Hát, menne róla, pipőbe! Rossz kutya vagy! Nyugodt, és ne idét lengés! Légy jó, kis kutya! Segítsen! Van odalent. Van ház, de mostan csinálni utat aszfalttal. Ami egyenes autosztrádába vezetni bele. Ezek a vadállatok tönkreteszik az erdőt. Ők fütyörészni erdőre. De én annál kevésbé. A vendégeiknek teljes nyugalmat garantáltam a panzióban. Ezt megkeserülik. Majd én beszélek Vanessával és a többiekkel. Vanessa! Vanessa, szabad? Nincs itthon senki? A hölgy netán keres valakit? A grófnőt, Toszkovádi grófnőt. Tegnap elutaztak, és ma reggel már be is fejezték a költözködést. Költözködés? Miket beszél? Kiárusították, mindent eladtak, a házat és a birtokot is. És holnap reggel a Márki úrék is elköltöznek. Ők is eladták mindenüket. És a kérjük pufuk elmentek. Nem is köszöntek el tőlünk. Az már nem. Ha így állunk, akkor én sem maradok tovább. Azért fogadtam el a kastélyt, a kutyákat, ezt a porfészket, mert mindez életformaváltást jelentett, minőségi ugrást. Belekerülhettünk egy olyan társadalmi rétegbe, amit eddig csupán hallomásból ismertünk. De ha ezek most hirtelen mindent eladnak és máshová költöznek, akkor az egész tök felesleges volt. A lehető leghamarabb haza akarok utazni az első vonattal. És a kutyákkal mi lesz, mama? Majd gondnak gondja lesz rájuk. Hiszen kötelezettségeket vállaltunk, pénzt fogadtunk el. Szolgáltass szépen vissza, és az dögöket tüntesd el nekem mielőbb. Majd megpróbálom, de nem hinném, hogy ez sikerül egyik napról a másik. Csóknom, mucika, jó utat! Jó utat, asszonyom! Köszönöm.
csöppet sem volt könnyű túladni a kutyákon. Sőt, mi több szörnyen nehéz volt, mondhatni teljességgel lehetetlen. Nyakunkon volt a nyár, és a kutyusok gazdjait hatalmába kerítette a nyaralási ötlet. Semmi egyébre nem maradt idejük. Természetesen továbbra is fizették a teljes ellátásdíját, és ha már egyszer kötelezettséget vállaltunk, egyelőre még szóba hozni sem volt értelme, hogy vegyék vissza a kutyáikat. Megértem a problémáját, barátom. Az egyetlen megoldás, hogy beadja őket a községi kutyamenhelyre. És ön szerint erre a menhelyre befogadnák őket? Persze, törvény írja elő nekik. Majd szépen ott maradnak egy kis ideig a menhelyen, egyébként nem valami ideális körülmények. Azután, ha senki sem jelentkezik értük, ugyanez a törvény lehetővé teszi az eutanázia egyik formáját. A gáckamrát. Amit mindannyian elítélünk, ha emberekről van szó, teljes lelki nyugalommal elfogadjuk állatok esetében. De hát ez borzasztó. Micsoda szégyenletes dolog. Az. Másrészt viszont nekem muszáj eladnom a kastélyt. Vissza kell mennem dolgozni. Nem temetkezhetek el itt az Isten háta mögött. Mit tehetnék értetek? Drága kutyuskáim, szegény állatok. Már minden oldalról megvizsgáltam a problémát, és nem találtam semmi kimutat. Most mi a fenét mondjak? A gázkamrát visszautasítom. Rossz emlékeket idéz. Kell lennie valami más megoldásnak. Babúr, eljönni tábornok az öngyelmes őrszemélyért. Egy is több a semminél, legalább egy. Őrmester, azt mondtam, vigyázz! Ismétlem, vigyázz! Szállj be a kocsiba, gyerünk, mars! Te rágógumizni mersz, miközben hozzád beszélek? Őrmester, tűrtőztek magad! Ha nem engedem, örmestetsz a parancsoknak. Sötét zárkába dublak, és egy hónapig kenyeret és vizet kapsz. Megértetted? Elünk, nyomás! Kifelé mind! Kifelé! De! Elmegyünk sétán! Elte is! Kifelé mind! Mozgás, kimegyünk a mezőre! Kifelé, gyertek, elmegyünk mindannyian sétálni! Gyerünk, srácok! Indulás! Gyertek! Ó, menjünk, nyomás! Thank you.
hozzátok a doktor úr halait, legyetek jó! Ne lármászkodj! Ne izgassa magát az én halai miatt, itt soha egyetlen hal sem volt. Viszont ebben a reggelő hőségben, mivel délidő van, azt hiszem jól fog esti egy kis íborocska. Harapunk hozzá szalámit, jusajtot és frissen sült kenyeret természetesen. Vagyis ön lényegében piknikezni jött ide. Persze. Miért? Ön szerint mi más lehet csinálni egy tónál? Hát ez az. Ha belegondolok, hogy régen féltem a kutyáktól. Azért, mert nem ismerték. Soha nem voltak ennyire boldogok. Aha. És nyomós oka van a boldogságoknak. Most szabadnak érzik magukat. Különben sajnálom szegény állatokat, mert Borocska nélkül higgye el nekem, a boldogságot nem is olyan könnyű ám elérni. Most pedig, hogy megünnepeljük ezt a nagy boldogságot, a kastély híres kutyakórusa megpróbálja előadni az ön tiszteletére a Vapensiero, Solalli Dorátét, Giuseppe Verdi Nabucco című operájából. Figyelem! És könyörgök, nagyon vigyázzatok a hamis hangokra. Va pensiero. Nincs mit tenni. Pedig az összes kutyával, akikkel megpróbáltam, eddig a pontig csodálatosan mindegyik istenien csinálja, eddig a taktusig, higgy el, káprázatosan. Aztán hirtelen, patatak, és minden hiába való. Csincsin! Csincsin! Jó lett a... Hogy találtak meg minket? A kastély felé tartottunk, majd meghallottuk az énekszót. Hamar befejezték ma. Igen. Ma van az utolsó tanítási nap, így hát kicsit előbbre hoztuk a vakációt. Értem. Hogy megy Tomnak a tanulás? Elég jól. Aha. De azért, amíg le nem teszi a vizsgákat, majd eljárunk a kastélyba. Jó. Violetta. Igen. Köszönöm. Ó, oh, de hát mit köszönöm? Köszönöm. Tessék, hölgyek urak, nézzék meg az amerikai cirkusz világrengető előadását! Európa összes fővárosában hatalmas sikert arattunk produkcióinkkal is, most abban a megtiszteltetésben van részünk, hogy önöknek is bemutathatjuk tudományunkat! Ez lesz cirkuszunk utolsó előadása! Miért? Azután elutaztunk? Nem, lehúzzuk a rolót! Vakációzni mentek? Az adósok börtönét! Bob, nézzük meg valamennyien! Gyertek, megtapsoljuk a haverotokat! Szegény ördög, elhiszem, hogy be kell zárnia a cirkuszt. A gyáva kutya sem téved be. Reklamáljatok csak nyugodtan, elvégre ti is kifizettétek a jegyárat. Tekintsék meg, hölgyeim és uraim! A legjobb akrobatát a kutyák között, és a legjobb kutyát az akrobaták között. Toppergés kísérje, Fantomás! We'll be right back.
Viszont! Már el is megy? Ah, ön az! Megijesztett! Bocsásson meg! Gyönyörű ez a dal. A szerelem hangulatát idézi. Igen. Ma este minden a szerelemre ébreszt. A daluk, a csillagokkal teli égbolt, a mezők illata. Most már mindent tud róla. Violetta? Igen, Bob. Nem kellene hazamennie. Miért? Ön szerint jobb volna? Igen. Szerintem jobb volna. És ön szerint? Igen. Szerintem is jobb volna. Jó éjszakát, Violetta. Jó éjszakát, Bob. Jó éjszakát, Violetta. Jó éjszakát, Bob. Jó éjszakát, Violetta. Jó éjszakát, Bob. Jó éjszakát. Thomas bohóckodását nézte. Mi az ördögöt? A tulajdonos bezárta a cirkuszt. És most Pán Tomás önállósította magát. Tényleg? Ki mondta? Ő. Kénytelen volt valami melót keresni, mivel egy egész családot kell majd eltartani. És ezt mind ő mondta neked? Még szerencse, hogy nem sokára elutazunk. Ha legalább sikerülne megszabadulnunk a dögöktől, talán... Beszéltem a közjegyzővel ma reggel. Éppen indulóban volt Firenzébe, és mondta, hogy csak 5 nap múlva jön haza. Biztosította felől, hogy a Dante részvénytársaság majd gondoskodik a kutyákról. A terveikben szerepel egy menhely létrehozása, ahol legalább 100 kutyust tudnak elhelyezni. Aha. Ez aztán a pompás hír. Elmondta a doktornak? Igen, elmondtam. Ma este szeretne találkozni. Igen, ez egy nagyszerű hír. Valóban kitűnt. Folyószámlát nyitott itt az üzletben. Elhozza nekem a keresetét. Tudom, hogy neked a családot alapított. Köszönöm.
hajnali késő éjszaka a közjegyző irodájába egy állkulcsa. Ön szerint törvényes? Na, hogy nem törvényes, de nincs más választásunk. Violetta beszámolt nekem arról a beszélgetésről, amit a közjegyzővel folytatott a kutyák elhelyezésével kapcsolatban. És miután ön Bobetten eladni készül a kastélyt, kézzel fogható bizonságot akarok szerezni. Úgy, mint Szent Tamás? Pontosan, ugyanúgy, mint Szent Tamás, aki a legintelligensebb az összes szentek között, a te védő szentet, Tom. Dante Alighieri. Ingatlan tulajdon. Nem adom el. Ne tehát szándékában áll ide költözni? A kutyapanzió eleget haz a konyhára ahhoz, hogy kényelmesen megéljünk belőle. Remélem, hogy nem ez az utolsó szava. Nem, az utolsó előtti. Az utolsó viszlát. Hogy nem tetted le a vizsgát? Mert akkor vissza kellene mennem Milánóba. Violetta bedumált a bizottságnak, hogy állnak estem. Így csak 2 hónap múlva kell vizsgáznom, érted? De hát miért nem szóltál nekem erről? Mert akkor felizgattad volna magad. A mama azt mondja, hogy minden csipcsuk dolgért rögtön fenn vagy a plafonon. Jut eszembe. Meg kell mondanunk a mamának. Remélem nem csinál patáliát. Hát persze. Nekem aztán tökéletesen mindegy. Tudod, még nem olyan nagy katasztrófa, ha szeptemberben teszed le a vizsgákat. Az a legfontosabb kincsem, hogy mindig imádod a bugyuta anyádat. Persze, hogy imádlak, mama, nagyon. Az a helyzet, hogy továbbra is Violettával akarok tanulni. Csak hogy... Te csak tanulj továbbra is Violettával. Nincs semmi akadálya. De Bobnak vissza kell mennie Milánóba dolgozni. Mondd meg Bobnak, hogy emiatt ne fájjon a feje. Igen, tegnap este, sőt, ma is beszéltem az elnökkel. A társaság elnökével. A komputer királlyal. Nagyon jól összebarátkoztunk, és... Tényleg? Várj egy kicsit, átadom neki. Bob, a mama azt mondja, hogy egész nyáron szabadságon maradhatsz. Az elnök beleegyezett. Halló. Ciao. De... Nem, nincs semmi, de semmit sem szabad elsietni. Szép nyugisan add el a kastélyt és helyezd el a kutyákat. És köszönj meg Violettának azt, amit Tomért tesz. Adj neki egy nagy puszit a nevemben. Hogyne, szívesen. Majd hívlak. Ciao. Hé, mit művel? Megcsókoltam. Igen, vettem észre. Giovanna megbízásából. Nem viszonozza a csókot? Nem valami udvarias viselkedés? A hölgyem így kitűnően van. Csak éppen terhes. Ó, ki volt az? Ki tenni ez a dolog? Hé, most miért bámulnak így rám? Ó, nem, ezt azért mégsem varhatják az én nyakamba. Fán Tomás! Egyedül ő tehette. Fán Tomás! Na, már jó ideje, folyton errefelé sündörök. Már megbocsáss, de nem tudtál volna előbb szólni. Nem találtam benne semmi rosszat. Néha eljött és leültünk egy kicsit racsolni. De esküszöm, Milédiről soha nem beszélt. Meg kell jegyeznem, hogy a kutyák ilyen esetekben tökéletes úri emberek. Ah, és ezt kimondani most meg már kieknek? Miért kellene megmondani? Tibetben vannak.
Bravo, Fán Tomás. Megéred a pénzed. Boldog nyarat töltöttünk el a kastélyban, de hamarosan beköszöntött az út. Látja, ez nem volt nagy ördöngősség. Ezt a berendezést igazán nagyszerűen sikerült elhelyeznünk. Most már jöhet akár hó, akár fagy, a kutyái akkor sem fognak szenvedni a hidegtől. Ez biztosra verni. Nem ártana a házban is felállítani valami hasonló fűtő alkalmatosságot. Szörnyen az. Babur! Babur! Elérkezett! Elérkezett a nagy pillanat! Mi a fene érkezett? A nagy esemény pillanat! Siessünk! Gyere végre! Elérkezett! Nagy esemény pillanat! Végre! Ne félj kis mama, nem lesz semmi baj. Gratulálok, öregem. Kérsz egy kortyot, nem? Kettes! Csak kettő! Én hetest kaptam. Kettő! Hinni már egy kettő, egy kisfiú, egy bűvaj kislányka! Gratulálok! Bocsáss meg! Köszönöm! Nyugodj meg! Ne izgass fel magad! A végén még rosszul leszel. Túl vagyunk rajta. Szabad? Akkor hát Nabukko! Lehetne hozzájuk kicsit türelmesen? Nem, megáltalkodott lusta kutya népség. Szerintem esetleg a temetésemre majd betanulják. Persze csak azért, hogy bosszantsanak. Akkor hát, mi a kívánsága? Azt akarom, hogy adja el nekem a kastélyt. Világos? Mindent bevethetek? Vésd ki a kutyaulakat. Nem lesz nehéz. Elég, ha megmérkezem a papíjukat. Azt nem. Balesetnek kell tűnnie. Amíg ez a Mugione itt lábatlankodik. Ne féljen. Balesetnek fog tűnni. És még ebben a hónapban, mielőtt megváltoztatnák a városrendezési tervet.
Nyújj sokat, kutyusok! Nyújj sokat, adod is! Szép álmokat, Sibi! Jó éjszakát! Ciao! Aludj, ölörmester! Jó éjszakát, Ránki! Jó éjszakát, Pik! Jó éjszakát, Gili! Kutyájában égnek a kutyaólak. Jézus Mária! Az életed egy kutyáért.
Doktor úr, hogy van az őrmester? Meg tudja gyógyítani? Meghalt. Nem hiszem el. Én öltem meg. Maga ölte meg? Komolyan? Nem tehettem mást. Miért szenvedett volna tovább feleslegesen? Ki az orrod? Amikor egy ember meghal, ha rossz volt, a pokolba kerül, de ha jó volt, akkor a mennybe jut. És amikor meghal egy kutya, ő hová kerül? Hát felmegy a holdra. Minden kutya, amikor meghal, felrepül a holdra. Mindegyik? És miért? Nos, mert tudod, az emberek lehetnek jók is, meg rosszak is. A kutyák viszont mind jók is, valamennyien ugyanarra a helyre kerülnek, a holdra. Ugyan már. Biztos ebben? Persze, hogy biztos vagyok. Máskor ebben miért volna annyira fontos a hold? Csak is azért, mert oda mennek a kutyák. Tényleg, biztos igaz. Látok is a holdon egy kutyát. Igen. Ez a magyarázata annak, hogy teli holdas éjszakákon a kutyák megugatják a holdat. Vagyis? A kutyák, akik ide lent vannak, beszélgetnek a fönti barátaikkal. Elmesélik nekik, hogy ityeg a fityeg itt a földön, és a haverok a holdról visszaugatnak, és elmondják, hogy mennek a dolgok odafönt náluk. Tehát a kutyák a holdon tovább élnek? És hogy élnek? Szabadon élnek. Szabadon és boldogan. Senki nem rugdossa meg őket, nem dobnak utánuk köveket. És nem kell teljesíteniük egy hülye gazda ostoba parancsait. És az űrhajósok, amikor felrepültek, holra találkoztak velük? Hát... Nem. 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 Elrejtőztek különféle völgykatlanokba, a legmagasabb hegyek mögé, a legmélyebb kráterekbe. Mert torkig vannak az emberekkel, az önzésükkel és az aljasságokkal. És a kutyáknak a holdon nem hiányoznak a gyerekek. Hát... Tom, kérdezz valami mást, kérlek. Miért? Mert erre a kérdésre nem tudok felelni. Jó éjszakát kívánni őrmesternek. Tényleg már megérkezett a holdra. Kint keresti maga itt? Bocsi urat merre találom? A kastély tulajdonosát. Követgetni. Pompás festmények a mindenségig. Igazán rendkívüliek ezek a képek, valóságos remek művek. És milyen jól kiállták az idők vasfogát. Soha nem mutatta meg senkinek? Nem, még besetettem a lábam ebbe a terembe. Most is Tom cipelt le ide. Ez a kastély egyetlen nyugodt helyisége. Odafön mindenki lefő rohangál és ordítozik. A kutyákat halálra félelmítették. Szabad? Ön Roberto Pozzi úr? Én vagyok. A nevem Biagiotti, községi küldönc. Sajnálom, Pozzi úr, de ez egy fizetési meghagyás. Hogyan? Az a helyzet, hogy meglehetősen régóta birtokba vette a kastélyt. Így hát ki kell fizetnie az örökösödési adót. És ha nem fizetek? Végtelenül sajnálom, de ha nem fizet a kastélyt, lefoglalják. Aztán pedig árverésre bocsátják. Viszontlátásra. És mennyit kellene fizetned? Kereken 280 milliót. Mennyit? Mennyit? Kereken 280 milliót.
Sajnálom, de a terveink a szószoros értelmében füstbe szálltak. De hát mégis hogy történhetett? Majd én elmagyarázom, hogy történhetett. Elromott a fűtőberendezés. Felrobbant az egyik kája, és az idézte elő a tüzet. Minden esetre érdekes. Micsoda? Valaki, és hangsúlyozom, valaki készítetett egy hamis ténymegállapítást, és ennek alapján megvesztegetve egy másik valakit, sikerült kicsikarnia egy fizetési meghagyást az örökösödési adóra. Pont most, amikor leégtek a kutyaházak. Nincs többi kutyaparadicsom. Hát igen. A Dante multinacionális társaságnak, amely mint egyetlen bevő fog jelentkezni a kastély árverésén, ez a tűzeset csak ugyan kapóra jött. Úgy gondolja, hogy... Nem, én nem vagyok még egy vénszenél is. Ugyanazt gondolom, amit ön. Vagyis, hogy az a berendezés magától nem robbanhatott fel, hanem felrobbantott. Szent Habakuk oltalmaz, picivel tűzeset előtt mi hallani, ugat Dick. Igen, Dick úgy ugat, mint egy kis ördög. Nagy ugatozás, óriási ugatozás, csapni, ördög is pokol. Végképp az a véleményem, hogy szándékos gyújtogatás volt. Nincs valami jó ötlete, doktor úr. Túl fáradt vagyok ahhoz, hogy még épp kézláb ötletem is legyen. Adja ide a gyufáját. A gyufáját kértem, ne aludjon. Az a gazember, aki felgyújtotta a ketreceket, bizonyára egy ehhez hasonló öngyújtót használt. Ilyen öngyújtók ezer szám vannak forgalomban. Most mi lesz, papa? Árverésre bocsátjuk ezen kastélyt, amely Roberto Pozzi úr tulajdonát képezi. A Dante multinacionális részvénytársaság úgy tűnik az egyetlen potenciális vevő. A társaságot képviseli körünkben valaki. Én vagyok a társaság elnöke, pompás. Az árverést az előírások szerint fogjuk megejteni. Pardon, elnézést. Annak a pályázónak ítéljük majd oda a kastélyt, akinek az ajánlatát nem múlja felül egy másik, az idő alatt, amennyi ahhoz szükséges, hogy három meghatározott gyertya elégjen, mindegyikre egy percet számítva. A kastély kikiáltási ára 280 millió. Ezt az összeget kiindulásképpen minimum 10 millióval lehet növelni. Ki ajánl többet? 290! A második gyertya is csonkigége. Következik a harmadik és egyben utolsó gyertya lángra lobbantása. Senki sem ajánl többet? Rajtad a világ szeme. Nyomás. Vegyen elő egy másik gyertyát, elég az ingyen cirkuszból. De hát nincs másik. Az hogy lehet? Miután puszta formalitásnak tűnt, úgy gondoltam, elegendő lesz csupán három gyertya is. Akkor a gyertyát helyettesítse egy stopperórával egy percig. Remélem, van önnél stopperóra. Ó, igen, hogy ne? Szót kérek, bíró úr. Sajnálom, nem adhatom meg. Ez itt árverés és nem bírósági tárgyalás. A törvény kimondja,
hogy mielőtt odaítélnék az árverés tárgyát, a feleknek jogukban állt szót kérni. 208-as cikkely és 209-es. Már megbocsásson, Mugione doktor, de azok a cikkelyek egészen más tartalmaznak. Carlo Alberto 1821-es alkotmányának cikkelyeire céloztam, melyeket nem töröltek el. Éppen ezért még ma is érvényben vannak. Jól van, beszéljen! Köszönöm, rövidre fog. 1911-ben... Könyörgök, lassítson! Meg akar gyilkolni! Ne aggódjon! Inkább azért imádkozunk, hogy a doktor kitalált valamit, amiben tudja húzni az időt. Jó, rendben értem, de megtenném, hogy befejezi, mielőtt ránk esteledik? Ó, Amadeus, bocsáss meg kérlek, hogy nem ismertelek fel rögtön. Őszintén szóval, uram, én... Uram, hiszen együtt harcoltunk a háború alatt, nem emlékszel? Háború alatt? Én 2 éves voltam, amikor kitört a háború. Nem az elsőre gondoltam, akkor én még meg se születtem, te mamlasz, hanem erre a mostanira az utolsóra, kedves Amadeuszom. Én is pontosan arról beszéltem. Miért, te hanyas vagy? 38-as. 1938-as? Miért? Mit képzelt, hogy 1838-ban születtem? Nem vettem részt a háborúban. Sem az elsőben, sem az afrikaiban, sem a másodikban. Érse meg semmiféle háborúban. Az meg hogy lehet? Ki mustráltak, Amadeus? De azért ugye semmi komoly. Az én nevem nem Amadeus. Miért változtattad meg a neved? Nem változtattam meg a neved. Akkor mégiscsak Amadeusnak hívnak. Uram, vagy visszaül a helyére, vagy őrizetbe vétetem, mert sértegeti a bíróságot. Maga meg! Így nincs választó stopper! Gyorsan, jöjjön velem! Nyomás fel a lépcsőn! Gyerünk, idegezzen! Más ráigérő nem lévén, a kastély odaítélve. A Dante multinacionális részvénytársaság. Megszereztük a miniszter aláírását. A kastélyt nemzeti műemlékké nyilvánították. Moszkini doktor a kulturális javak minisztériumát képviseli. Elhozta a rendeletet. Igen, pontosan így van, bíró úr. Nemzeti vagyonunkat gazdagítja a műemlék felbecsülhetetlen értékű képeivel. Ezért hát sértetlenül kell hagyni úgy a kastélyt, mint a körülötte levő térséget. Mindennek így kell maradnia, ahogy van. Hivatalos rendelet. Ha a verők nem kötelezik magukat, hogy mindent így hagynak, az árverés érvénytelen. Még egy apróság. Akkor is, ha kötelezik magukat, tudniuk kell, a Szép Művészeti Múzeum őrködni fog, hogy a rendeletet maradéktalanul betartsák. Micsoda! Ha meg kell maradni a eredeti állapotában, egyértelmű, hogy minket nem érdekel. Elállunk vásárlási szándékunkról. Akkor a kastély a mostani tulajdonos birtokában marad. Ja, meg kell vinnem a jó hírt a kutyáknak. Mi folyik ott, Fantacci úr? Az meg micsoda? Stark, hozz csak ide! Mutasd gyorsan! Mi a véleményed a
tűzről. Miféle tűzről beszél? Mi a felét akar tőlem? Szeretnék egy írásbeli vallomást. Milyen vallomást? Ön semmit sem tudok, hagyjon békén, mi nagy a lágyó! Alá fogod írni, te nyomorult féreg! Banzáj, a közjegyző undormány kutyája ez egyszer megbánó magatartást tanúsított. Nézze neked! Nem megállítsak! Köszönöm, vagytok! Bravo, bravo, bravo! Lehet, hogy az első meccset ön nyerte meg, Pocsi úr, de mivel az örökösödési adót akár tetszik, akár nem, úgy is muszáj kifizetnie, ezért... A közjegyző úrnak tökéletesen igaza van. Sajnos, ó jaj, az örökösödési adókat mindig muszáj befizetni. Éppen ezért a Dante cég képviselői a közjegyző úrral egyetemben udvariasan felajánlották, hogy fedezik Pocsi úr adósságát. Miket beszél ez? Szerintem megőrült. Bizonyára. Természetesen választhatnak, demokratikus államban élünk. Vagy kifizetik az adót, vagy néhány év börtön. Melyiket részesítik előnyben, uraim? Szép nyugodtan tanulmányozzák át Fantacsirdal. Itt van! Meghoztuk a gazember! Kedves Fantacsi, éppen... Nem majd csörög! Drága életem, szörnyen hiányoztál. Szervusz, örülök, hogy kedves elnök úr. Micsoda meglepetés. Nem szívecském, az igazi meglepetés még hátra van. Ezek szerint, mama, te és ő szereti. Igen, életkém. Én és ő szeretjük egymást. Rájöttünk, hogy sok közös vonásunk van, közös érdekeink, közös barátaink. Ugye megértesz? Aha. Ezért hát összeházasodunk. Pompás, jó üzletet köt. Köszönöm. Tiszta szívemből gratulálok. Köszönöm, Bob. Nem is olyan rossz ötlet. Attól az estétől kezdve nem csak a mamám szeretetét élvezhettem örök életemen át, hanem három fogadott szülőm is lett hirtelenében. Bob, Violetta és az elnök. És egy ilyen gyönyörű szép mese miért ne fejeződhetne be azzal a csodával, amiről Mugione már olyan régóta álmodozott. Gyertek, barátaim, próbáljuk meg még egyszer. Va pensiero, talán eljött a megfelelő pillanat. Sokáig éltek nagy boldogságban, főképpen a kutyák.